Nagy szeretettel üdvözlök mindenkit, ez itt a Mobil Arena YouTube csatornája, és 2 roller van nálam, mind a 2 Segway, és szeretném összehasonlítani a ZT3 Pro-t és a Max G3-at. Ugye ez 2 nagyon eltérő karakterisztikájú roller, de ugye mind a 2 a Segway műhelyéből jött, árban közel vannak egymáshoz, mégis olyan fontos, hogy tudjátok, hogy még a különbségek, mert az alapján lehet eldönteni, hogy melyiket akarod választani. Na most kezdjük is rögtön az árazással. Ez az olcsóbb modell, az ZT3 Pro, ez már egy ideje piacon van. Ez konkrétan most Magyarországon 280 000 forint, európai piacon ilyen 780 euró körül van. Ez pedig ugye a Max G3, ami egy drágább valami, ez 330 000 forintért adják Magyarországon, Európában pedig ilyen 890 euró körül megy. Szóval nem óriási a különbség köztük árban, de nagyon nagy a különbség köztük kialakításban, képességekben, tudásban, és egyáltalán használati élmény szempontjából, úgyhogy vágjunk is bele. Direkt szembefordítottam egymásnak a 2 gépet, hogy lássatok őket oldalról már most, és ha látjátok, akkor rögtön meg lehet mondani a legfontosabb különbséget. A ZT3 Pro ez egy robusztus, nagyméretű, tényleg egy ilyen masszív roller, míg a Max G3 jóval filigránabb valami, de ez egy csalóka látszat, mert függetlenül attól, hogy ez néz ki egy erősebb, brutálisabb vasnak, a valóságban a helyzet az, hogy a Max G3 az egy erősebb gép, és pont ez a kialakításbeli különbség, ez együtt jár egy tömegbeli különbséggel is, mert ez a roller nincs 25 kg, ez viszont majdnem 30 kg-ot nyom a mérlegen, szóval ez egy jóval nehezebb gép. Viszont, hát ugye a kérdés az, hogy miért nehezebb ez a gép, mi az, ami miatt ez ennyire ilyen markánsnak tűnik, és azért, hogy elmagyarázzam a lényegi különbségeket, hozom a kamerát és végigmutatom őket egymás mellett. Nos, itt van a 2 masina, és hát rögtön látszik egy első futóműben egy különbség, meg egyáltalán a hasmagasságban. Ugye a ZT3 az láthatóan egy magasabb építésű valami, és a rugóút is hát első blikre úgy néz ki, hogy tágabb határok között jár. Ennek pedig az az oka, hogy ez alapvetően egy tereproller akar lenni, vagyis arra van kitalálva, hogy te terepen se jöjjél vele zavarba, és egyébként pedig te a terepviszonyoknak megfelelően egy kicsit keményebb rugózást kapott, mint a Max G3, ami jóval puhább, és ennek nem csak az az oka, hogy az első futóműben van egy ilyen különbség és más a hasmagasság, hanem az is az oka, hogy a ZT3 Pro-nak a hátsó rugózás az egy sima tekercs rugó, tehát nem különleges megoldás, míg ha átmegyek a Max G3 hátuljához, akkor látjátok, hogy itt viszont 2 darab hidraulikus teleszkópos megoldás van, ez egyébként állítható is, szóval ez egy jóval puhábban csillapító valami, ezért aztán a városi közlekedésben hát azt fogod érezni, hogy a Max G3 az egy fokkal kényelmesebben rugózik, mint az ZT3 Pro. A másik eltérés, ami hát nyilván abból adódik, hogy ez egy tereproller, hogy ez tele van rakva ilyen műanyag idomokkal, egy csomó helyen van rajta extra idom föl szerelve gyakorlatilag, ami hát egyrészt látványos, másrészt viszont hát van vele 2 probléma. Az egyik az, hogy hát nyilván, hogyha erre esik, dől rá a roller, akkor ez karcolódni fog, vagy adott esetben törni. A másik pedig az, hogy ha nagyon sokat mész rázós úton, akkor hát itt-ott elkezd egy kicsit zörögni, ami nem igazán esik jól az embernek menet közben, és hát ebben a rollerben is van már egy 100 km, és hát már zörög. Tehát, hogy már ha átmegyek egy villamos sínen, vagy kicsit kátyúsabb az út, akkor hallom, hogy a rollernek ez nem tetszik annyira. Szóval ezek a műanyag idomok így látványosak ugyan, de nem biztos, hogy kifejezetten praktikusak. Viszont, ha innen fölülről nézed meg a 2 rollert, akkor azt fogod látni, hogy igen, a ZT3 Pro az egy szélesebb, hosszabb trepnivel rendelkező gép, kényelmesebb rajta állni, stabilabban is állsz rajta. A Max G3-val sincsen baj ilyen szempontból, csak hát nyilván, hogyha mellé raksz egy ZT3 Pro-t, akkor azt látod, hogy ez egy filigránabb valami. Hát ez nyilván szintén abból fakad, hogy milyen célra szánta őket a gyártó. Ezen kívül, ami fontos különbség, az a fék, mert hogy mind a 2 van első-hátsó tárcsafék, ez látszik, és mind a 2 van elektronikus fék is, de a ZT3 Pro az egy bovdenes megoldást használ, ami hát azzal a problémával jár, hogy itt a bovdent néha utána kell állítgatnod, hogy a fékhatása megfelelő legyen. Ezzel szemben a Max G3 hidraulikus fékkart használ, aminek az az eredménye, hogy jobban adagolható,
és nem kell annyira tépni a fékkarokat, hogyha nagy sebességről akarsz megállni, mert a hidraulikus megoldás miatt ez minden körülmények között könnyen üzemeltethető, tehát ez egy lépcsővel jobb megoldás, mint amit a ZT3 Pro kínál a számodra. Ami talán látszik mind a két rollernél, hogy megvannak az indexek, az irányjelzők itt, gyorsan be is kapcsolom, és látjátok, hogy ez itt villog, és ezt már sokszor mondtam talán, hogy a legjobb hely az indexnek egy rolleren az a kormány végén van, mert előről is látszik, meg hátról is látszik, ha nem vagy túl széles, akkor nem takarod ki. Szóval ez mindenképpen egy pozitívum, hogy ezt megcsinálták. Ugyanez van az ZT3 Pro kapcsán is. És ezen kívül pedig hát adódnak más különbségek. Ugye mind a kettőn van olyan nappali menetfény, hát az a helyzet, hogy a Max G3-nak ez a csíkszerű nappali menetfénye, ez talán kevésbé feltűnő. Ha bekapcsolom, akkor azt fogjátok látni, hogy előle ez az X alakú LED sor vagy LED világítás van. Ez nagyon messziről, nagyon markánsan kivehető, nagyon jól látszik. Szóval ebből a szempontból, láthatóság szempontjából nekem az ZT3 Pro az egy picit jobb megoldásnak tűnik. Ráadásul dizájnban is nagyon egyedi, nincs is hasonló roller a piacon. Ami még különbség, az a töltés. Hát ugye itt a ZT3 Pro-nál látod, hogy itt van egy töltőcsatlakozó, ami egy standard töltőcsatlakozó, és hogyha megnézed a Max G3-ot, akkor neki is van egy ilyen hasonló megoldása, de a Max G3-nak van egy speciális trükkje, ugyanis itt oldalt hátul, rá is van egy X3, van egy gyors töltési lehetőség, és ugye ezt a kábelt kapod meg hozzá gyárilag, és benne van az AC/DC konverter, bele van építve, ami azt jelenti, hogy mindenféle buflák adapter nélkül egy sima tápkábellel tudod tölteni, ami egyrészt nagyon jó, meg könnyű elvinni, másrészt tényleg marha gyorsan feltölti, mert 3 órán belül megvan ezzel a töltőkábellel, és ha ez nem lenne neked elég gyors, akkor még ide rádughatod ugyanazt a töltőkábelt, mint amit egyébként a Max G vagy a ZT3 Prohoz is adnak, és egyszerre tudsz 2 töltőkábellel dolgozni, és akkor 2,5 óra alatt megvan 0-ról 100%-ra a teljes töltés. Ezzel szemben 4 óra kell a ZT3 Pro-nak, hogy ezen a kvázi mondhatjuk, hogy hagyományos töltőcsatlakozón keresztül felvegye az áramot, de amikor te azt mondod, hogy hát jó, nekem a 3 óra és a 2,5 óra között nincsen óriási különbség, minek ez ide, akkor hadd mondjam el, hogy ez már egy olyan Segway, amihez lehet venni külső akkumulátort is. Nem olcsó mulatság egyébként egy külső akkumulátor, mert 85 000 forintért láttam legutóbb, és az plusz 10 amperórát ad hozzá. Az egyébként nem túl nagy akkumulátorhoz, mert a két gépben azonos akkumulátor van, mind a kettőben 12,75 amperórás aksi van 48 volttal, ami azért a mai rolleres mezőnyben, ahol már így repkednek a 20 amperórák, egy picit karcsúnak tűnik. A ZT3 Pro ennél nem értem, hogy miért nem tettek bele egy nagyobbat, hiszen ugye ez nem is bővíthető, és egyébként is egy nehéz gép. A Max G3-nál viszont értem, hiszen így lehetett 25 kg alatt tartani a tömegét. Hát az a helyzet, hogy ha hatótávot kérdeztek, hogy attól függ, mennyivel mész vele, annak ellenére, hogy a ZT3 Pro egy gyengébb motorral rendelkezik, ennek ellenére a hatótávja egy valamivel kisebb, egy 10%-kal. A Max G3-mal, hát hogyha nagyon rántom neki, akkor 40 km tudtam vele elmenni. Ha kicsit az ember kulturáltabban rollerezik, vagy hát visszafogottabban, akkor ilyen 55-60 km kijön belőle, de azért figyelni kell. Szóval, hogy ebből a szempontból ezek nem azok a rollerek, amikkel nagyon hosszú távra mész, illetve hát ugye a Max G3-nál, ha rárakod ide a megfelelő helyre a külső aksit, akkor azzal, ha nem is megduplázod, de egy jó 70%-kal meg tudod növelni a hatótávot. Na most, ha már szóba került a teljesítmény. A ZT3 Pro az egy 1600 wattos maximális teljesítményre képes motort használ, ennek a nominális teljesítménye 700 watt, a Max G3 pedig 2000 wattos maximumot tud leadni, és ennek a nominális teljesítménye 850 watt. Vagyis a Max G3 egy erősebb gép, könnyebb is, aminek ugye hát elvileg az kéne legyen az eredménye, hogy dinamikusabb. Na most a helyzet az, hogy a ZT3 Pro igazából fürgébb. Tehát, hogy amikor elindulsz, akkor hamarabb éri el a 25 km/h maximumot, a Max G3-nál egy picivel kevesebb idő kell hozzá, de ha jön egy emelkedő, akkor a helyzet nagyon megváltozik, és ezt mindjárt elmondom, hogy hogyan. A két roller emelkedőn különbözőképpen viselkedik. Amiben közös, és ez egy ilyen Segway szokás, hogy akkor adja le a maximális teljesítményt, amikor a töltöttség 80% fölött van.
Ha 80% alá esik a töltöttség, akkor ebben egy nagyon konzervatív BMS van, egy nagyon konzervatív vezérlés, ami pont azért, hogy ne süsse meg az akkumulátort, ne süsse meg a motort, visszábbveszi a teljesítményt, és ha 80% alatti teljesítményen rugaszkodsz neki egy emelkedőnek, akkor jóval nehezebben fog felvenni mind a két gép, mint hogyha ugyanezt megcsinálod 100%-kal. Én direkt 80% alá merítettem mind a két rollert, amikor ugyanazt az utcát, ugyanazt a két utcát másztam meg. Volt egy kevésbé szivatós és egy szivatósabb emelkedő, és most itt látjátok, megy a videóba a két roller egymás mellett, és azt lehet mondani, hogy a Max G3 sokkal ügyesebb ebből a szempontból, sokkal jobban hozza az emelkedőket. A második emelkedőnél konkrétan az történt, hogy a ZT3 Pro-e nem tudott fölmenni, az leállt majdnem a tetejénél, ahol igazán meredekké vált, míg a Max G3, ha nehezen is, de felvonszolta magát. De utána elmentem, feltöltöttem a ZT3 Pro-t, és 100%-os töltésre is odaálltam az emelkedő aljára, és mint látjátok, ha amikor 100%-ra van töltve, akkor könnyedén meg tudja csinálni, de hát ugye nem tudod kiszámolni előre, hogy egy meredekebb emelkedőhöz most hány százalékos töltöttséggel fogsz odaérni, ami azt jelenti, hogy azért inkább azt vesszük alapul, hogy nem 100%-ra vannak töltve ezek a gépek, és ebből a szempontból a Max G3 egy jóval érvényesebb választás akkor, hogyha tényleg nagyon meredek helyeken kell fölmenjél, mert ez valóban fel tud menni olyan helyeken is, ahol a ZT3 Pro már elfárad. Na most a másik dolog, amit így a menet tulajdonságok kapcsán el kell mondjak, hogy ugye ezek európai piacra szánt modellek, ami azt jelenti, hogy mind a kettőnek a végsebessége limitálva van 25 km/órára. Ki lehet ütni, tehát hogy ez nem lehetetlen feladat, és ha kiütöd őket, akkor egy kicsit változik a kép, mert síkúton az ZT3 Pro elmegy 40 km/órával, a Max G3 inkább csak 36-37 km/órával, nem mintha ez ne lenne tök mindegy, és ugye emelkedőn is más a szitu, mert van olyan emelkedő, ahol mondjuk a Max G3 fel tud menni 30-al, a ZT3 Pro meg ott ugyanott felmegy 25-tel, tehát ha kiütöd őket, akkor síkúton ez gyorsabb, ez viszont jobban veszi az emelkedőket. Mindenképpen az van, hogy hát ez féllegális dolog, de nem megoldhatatlan feladat. Jó, na amit még mindenképpen mondanom kell, az ugye a fedélzeti rendszer. Amiben még közös a két gép, hogy mind a kettőben van Apple Find My, ami egy nagyon-nagyon hasznos dolog, de egyébként fedélzeti rendszer szempontjából a Max G3 azért egy profibb cucc. És megint hozom a kamerát. Ez itt a Max G3 cockpitja, ha úgy tetszik. Ugye ez a kezelőszervez azonos a két rolleren, Index, ezzel lehet állítani, hogy milyen üzemmódban vagy, és ezzel pedig kapcsoltad a lámpát. Ugye a Max G3-ban van egy olyan funkció, és az most egyébként aktív, hogy automatikusan kapcsolja a lámpát, hogyha sötét van, mert itt, ezen a ponton van egy fényszenzor, ami hát ugye érzékel, hogyha sötét van, és akkor lekapcsolja a világítást. Nem lekapcsolja, hanem felkapcsolja, ezt rosszul mondtam, de hát gondolom értitek. Meg is tudom mutatni, ugye most itt napfény van, nem ég a lámpa, de ha itt letakarom a kezemmel, akkor felkapcsol, és ki is írja itt nekünk, hogy fel van kapcsolva a világítás. Úgyhogy ez mindenképpen egy hasznos kis funkció. És hát ugye amit ez a kijelző tud, ez egy kisebb kijelző, ez csak 2,4 hüvelykes, mint ami van a ZT3 Pro-n, de ez egy teljes digitális kijelző, és két dolgot tud Bluetooth kapcsolat segítségével. Az egyik az, hogy van navigáció, amit be tudsz állítani, és akkor hát nem térképet rajzol ide, hanem nyilakkal mutatja, hogy mikor merre kell menjél, illetve tudja fogadni a bejövő hívásokat, de ebben az esetben viszont csak a telefonszámot jeleníti meg, a hozzátartozó nevet azonban nem. Ezzel szemben az ZT3 Pro-nak a kijelzője egy egyszerű valami, mert ez ugye egy ilyen szegmenses kijelző, itt is ugye ugyanazt tudod csinálni, mint a másik gépnél, vagyis ki be tudod kapcsolgatni a lámpát, és tudod állítani azt, hogy milyen üzemmódban akarsz rollerezni, és hát ami talán feltűnik, bár ugye itt most eléggé villog az interferencia miatt a kép, hogy itt az akkumulátor töltöttség az egy ilyen csíkban látszik, a Max G3-nál százalékos értéket kapsz. Ez egy nagyobb kijelző, mert ez 3 incses, de láthatóságban szerintem a Max G3 azért ez egy erősebb versenyző, a szokásos gombok itt is természetesen megvannak. Amit még fontos elmondjunk, azok a gumik, mind a kettő 11 hüvelykes kerekeken gurul, de az ZT3 Pro-nál egy kicsit terepesebb mintázatú gumit látsz, mind a kettő defektűrő egyébként.
A Max G3 ennél ezzel szemben egy kicsit slickebb, tehát hogy kevésbé bütykös, kevésbé terepes, ami hát burkolt úton jobb hatékonyságot tesz lehetővé, viszont ugye hát nyilván van értelme annak, hogy ez ilyen rücskös gumia van a ZT3 Pro-nak, hiszen hogyha mondjuk fel kell kaptatni egy kicsit ilyen murvásabb, homokosabb részen, akkor ezek a kerekek egy picivel jobban tudnak tapadni. Amit még el kell mondjak, hogy mind a kettőben van traction control, mind a kettő vízálló, de ez egy érdekes dolog, mert IPX7-es a Max G3, és csak IPX6-os a ZT3 Pro, ami azt jelenti, hogy elvileg jobban vízálló az a roller, amit nem terepre terveztek, de ennek nem csak az az oka, hogy esetleg mondjuk hülyék voltak, hanem az is, hogy a Max G3 az egy frissebb modell a Segway-től, és hát nyilvánvalóan ezzel akarták az előd modell túlszárnyalni, hogy ebben már IPX7-es védettség van. És végezetül hadd beszéljek a tényleg saját szubjektív tapasztalataimról. Az van, hogy először a ZT3 Pro érkezett hozzám, és használtam hónapokon keresztül, és nagyon meg voltam vele elégedve. Úgy éreztem, hogy végre egy olyan roller, ami stabil, nem szitál, nem bizonytalan, biztonságos, jól lehet vele menni, kiszámítható, kontrollálható. Nagyon-nagyon megszerettem ezt a rollert, de aztán ugye a Segway elküldte a Max G3-at is, és a Max G3-ra álltam, mentem vele, és azt mondtam, hogy basszus, ez jobb. Jobb azért, mert ugye nem terepen használom az ZT3-at, hanem itt a városi környezetben, és jobb azért, mert hát ez egy erősebb gép, miközben könnyebb is, jobb rajta a kijelző, van rajta navigáció, és egyáltalán úgy éreztem, hogy ez egy jobb rugózású valami. Szóval, őszintén szólva, abszolút úgy éreztem, hogy ez egy jobb termék arra a célra, amire egy városi rollert szánni kell, és tényleg az van, hogy a ZT3 Pro az igazán ott érzi magát, ahol a burkolt utaknak vége szakad, és földutakon, gödrös utakon, murvás utakon kell közlekedjél, ott ez a roller sokkal inkább elemében van, még akkor is, hogyha karcos lesz, hogyha ütődéseket kap, ha zörögni kezd, akkor is nagyon stabilan, nagyon magabiztosan, nagyon biztonságosan hozza a városon kívüli rollerezésnek az élményét, ez pedig inkább a városi roller, már csak azért is, mert könnyebb, és miután könnyebb, meg kisebb, meg jobb ilyen szempontból, ezért aztán ha összecsukod, akkor ezt sokkal könnyebb berakni egy autóba, mint ezt a tényleg ormótlan, napnak tűnő ZT3 Pro-t. Szóval a helyzet az, hogy bár valamennyivel drágább a Max G3, de ha te városon belül akarsz rollerezni, akkor a Max G3-mal jobban jársz, mint hogyha a ZT3 Pro-t vennéd. Ha viszont sokat mész burkolatlan utakon, akkor a ZT3 Pro lesz neked a megváltás, mert ez viszont úgy van kialakítva, úgy van felépítve, hogy ezeken a kicsit mostohább útviszonyok között is biztonságosan helyt tudjon állni. Mindenképpen az van, hogy szerintem tudjátok, ezen a csatornán rengeteg kínai cég küld ide rollereket, a Kukirin, az Awesome, az RCB, és még lehetne sorolni azokat a gyártókat, akik rendre bombáznak engem mindenféle rollerekkel, amiket rendre ki is próbálok, és azok után felállni egy Segwayre, az egy másik kávéház. Egyszerűen az van, hogy stabilabb, biztonságosabb, magabiztosabban érzed magad rajta. Úgy érzed, hogy nem esett akkor a bajod, nem cibál a kormány, nincs rángatás, tök stabil, egyenesen fut, jól rugózik, tehát egy más világ, és én értem azt, hogy nagyobb teljesítményt, nagyobb akkumulátort, nagyobb hatótávot kapsz egy B kategóriás kínai rollertől. De kapsz mellé bizonytalanságot, balesetveszélyt, megbízhatatlanságot és sok-sok fabrikálási plusz opciót. Ezek a gépek arra vannak tervezve, és úgy vannak tervezve, hogy megveszed, kihajtod, és utána ez működik. Tehát, hogy ez ki van találva, ez 100 000 millió órát beletettek a tesztelésbe és a fejlesztésbe, és ez érződik az első pillanatban, hogy ráállsz, szóval nem véletlenül drágábbak a Xiaomi, a Navi, meg a Segway masinák, mint a Kukirin, az Awesome, meg az összes többi. Nagyjából elérkeztünk ezzel az összegzéshez, és azt kell mondjam, hogy mind a két rollerrel elégedett vagyok, de a Max G3-mal jobban. Nem hibátlan. Tehát félre ne értsetek, azért bele tudok kötni. Az egyik az, hogy micsoda kreténség már, hogy van benne Bluetooth, és nem írja ki a hívó nevét, csak a telefonszámát. Ez szerintem egy béna szoftveres cucc. Az a navigáció, ami bele van építve, hát az sem a legmodernebb valami, mert nagyon sokáig gondolkodik az újratervezésen, hogy teljesen más irányba megyek, akkor percekig nem jön rá, és nem tervez újra. Szóval ebből a szempontból sem vagyok vele megelégedve. Plusz, ami hát ugye nekem nagyon hiányzik, hogy egy picivel nagyobb legyen benne az akkumulátor, mert ez az akkumulátor méret, ez a jelenlegi piacon már kevésnek számít.
de egyébként viszont király. Tehát, hogy tényleg a gyors töltés, a hidraulikus fékek, a 2000 wattos hátsó motor, az elől-hátul hidraulikus felfüggesztés, a 6 wattos lámpa, ebbe csak 4 wattos a lámpának a teljesítménye. Tehát ugye egy csomó olyan dolog van benne, ami miatt egy roller szerethetővé válik, és örömmel használod a mindennapokban. Az ZT3 Pro-t is nagyon szerettem, addig, amíg nem érkezett meg a Max G3, de azért látni kell azt, hogy ez nem városi használatra termelt, ez ide egy picit túl nagy, túl brutál, túl nehézkes, ez tényleg akkor jó, hogyha városon kívül mész, viszont ugye városon kívül a 25 km/h maximális sebesség az sokszor tűnhet kicsit kevésnek, úgyhogy hát ha nagyon akarod, akkor ugye ki tudod ütni, és akkor egy dinamikusabb, gyorsabb valamit kapsz, ami még a magasabb sebességnél is nagyon-nagyon stabilan működik. Mind a kettőben tök jó a BMS, van visszatöltés akkor, hogyha lefelé gurulsz, tényleg ki van találva, ebben még van egy boost mód is, ami elindulásnál óriásit ránt rajtad, és ráteszi mind a 2000 wattot, ez szerintem szükségtelen, de egyéb iránt a két rollerrel teljes mértékben vagyok elégedve, nagyon megkedveltem őket, de azt gondolom, hogy a Max G3 egy elképesztően jól eltalált gép, mert sikerült a legtöbb tudást betenni egy olyan vázba, ami tömegét tekintve 25 kg alatt marad, és ez szerintem mindenképpen egy bravúros mérnöki teljesítmény még úgy is, hogy benne van az AC-DC konverter is, és ezért aztán nem kell egy buflák töltőkábelt magaddal cipeljél. Úgyhogy ennyi fért ebbe a videóba. Remélem, hogy tudtam segíteni abban, hogy eldöntsétek, hogy melyiket választátok, ha mindenképpen Segway rollert szeretnétek. Remélem, hogy ha csak a Max G3-ra voltál kíváncsi, vagy csak az ZT3 Pro-ra, akkor is megkaptad a megfelelő mennyiségű tájékoztatást. Úgyhogy ha szeretnél még hasonló videókat nézni ezen a csatornán, és valamiért még nem vagy feliratkozva, akkor itt az óriási lehetőség, hogy azt megtedd. Ha pedig már feliratkozott állapotba tekintetted meg ezt a videót is, akkor nagyon szépen köszönöm a kitüntető figyelmedet, tartsd meg jó szokásodat, és találkozunk nagyon hamarosan egy következő videóban. Sziasztok!